Szép jó hajnalt mindenkinek! Thorin vagyok. Ez pedig a Children of Morta. Lucy could spend hours with paper and pencil, giving life to objects she witnessed in the clouds, drowning herself in her own world. A place empty of life's trials and tribulations, the way from Grandma Margaret was always insisting that she continue to practice her other specialty. Másik? She knew where it was coming from. Her ancestors had spoken of such corruption flooding down the mountain. But Grandma Margaret wanted to know what it was and what needed to be done to destroy it. Okay. Lássuk. Túl sok opcióm nincsen. Nem is tudom. Ziasz. Az ziasz volt leginkább, amelyik tetszett. Kettőből. De nem biztos, hogy az az erősebb. Majd meglátjuk. Hoppá. Egy kis gyepa. No. Okay. Sok ellenfél egyszerre való kiirtásáért jár bónusz, vagy... Érdekes. Nem tudom mennyi időn belül kell. Maradni ahhoz, hogy megtartsuk a kombót, de érdekes. Elég szűk időn belül maradjunk annyiban. Nem nagyon reális, hogy azt az időt megszűköljük, összetartjuk. Ho-ho, hello! Hát ebbe az irányba van egyedül út, de itt mintha lenne valami. De lehet, hogy csak... Ha nem, nem segít. Vagy nem, nem is... Nem látom, hogy mit és hogyan kéne segíteni.
Oké. Kicsit sérültünk, annak... Ó! Ó, de sokan vagytok. Itt a random semmiből. Ez egy kicsi váratlan volt. No, gyep a tovább. A gyógyító jöhet. Nagyon-nagyon jól fogja. Oh, de sokan vagytok itt. Nyomjás kis pók. Itt van valami. De azt hiszem, ahhoz kéne egy bogyó. Egy olyan bogyó, amim nincs. Egy adag zseton. Jaja, gemstone. Amit nem szórnak csak úgy. Lefele volt egy ajtó, ha jól láttam. Hát még sok-sok apró kis fejlesztés kell, úgy látom. De mondjuk mindjárt szintet lépünk. Tovább tudunk hátrálni, vagy nagyobbat sebb ez a... Tovább tudunk hátrálni, az jó. Family trait. Oké. Ó. Gyorsabban mozgunk. Ha állunk, akkor nagyobb sebzés. Vagy gyorsabb. Ez az állva tüzelés, az jól hangzik. Majd meglátjuk persze. Na, arról nem beszélve, hogy milyen messze van. De ezek szerint mindegyiknek vannak ilyen megnyitható képességei. Úgyhogy érdemes mindegyikkel a... első néhány szintet kihúzni. Ez egy érdekes koncepció. No. Némi arany. Oké.
Hát ez nem volt túl sikeres. Na most sok-sok arany, vagy... Sok-sok az egy relatív fogalom. A bogyó az jó. Azért érdemes lejönni. Huh. Azt hiszem ebben a menetben nem fogom elpazarolni. Oké. Ja, ugye ez egy állandó bónusz, ha jól értem. Vagy már úgy értem ebben a menetben állandó. Nem rossz az, némi közelharci védelem. The thinnest strands of white fibers coated the ground and walls, evidence of the silk caverns living up to their name. Sok-sok-sok kedves pók. Na, ez egy szerencsés lövés volt. Oké. Kis monstert legyűrtük. Sárga bogyót, meg egyebet. Oké. Nem tudom, hogy meddig tart. Ami meg nem ütnek, vagy mi? Mert az nem sok. Oké. Na, az legalább minimum health-t is ad. Úgyhogy egyúttal egy gyógyítás volt.
Ó, és ezért én fizettem. Vagy csak ennyi ideig tartott, amíg megérkezett. Na mindegy. Addig meg azzal fenyegetett, hogy nem csinál semmit. Na, az az ital nagyon jó. Kis arany. Itt már voltunk. Muszáj erre mennünk. Más irány nincs. Ez annyira nem volt veszélyes, mint a legtöbb ilyen. Bár volt hova menekülnünk épp. Úgyhogy lehet, hogy csak ennyi volt az előnyünk, hogy épp volt hova menni. Oké. Ott egy ajtó, de azt egyenre békén hagyjuk. Pókot azt egy lövésből likvidáljuk, ha éppen jó napunk van. Mondjuk jó. Itt egy újabb ajtó. Viszonylag tisztán rendeztük. Na mit ad? Oké, ha jól értem, a szintek elején max health-re húz. Ami nem egy nagy baj. Oké. Próbáló. Óhó! Rossz, ha működik. Remek.
Hát ez így barátságtalan. Ez így eléggé barátságtalan volt. Menet közben idéztünk egy csapat szörnyet, miközben egy boss fight éppen ment. Több mint barátságtalannak mondom. Annak örülök, hogy a ellenfelek egy része random beakad. Nem kell velük annyit küzdeni. Egy kis gyógyítal. Akkor lassan max HP-n vagyok. Sőt. No, kezdünk kitakarítani itt mindent. És találtunk. Ohohoho. Ah, a kis golyóink megölték. Pont erre jó, hogy egy-egy ilyen galád beugrik hozzám, aztán most találjam ki, hogy mi van. Ehe. Ez ilyen boss fightnak néz ki. Akarom? Nem tudom. Errefelé volt egy ajtó. Azt előtte megnézzük. Hát ha nincs olyan messze a szint, hát ha meglépjük. Na ez meg a következő szint. Tehát boss fight vagy... Nem tudom mi, az meglessük. Remélem nem az, hogy hát nem mentünk le itt, úgyhogy megint az elejéről kezdhetjük, de hát igazából mindegy is. Próbáljuk ki akkor ezt a nem tudom mit. Not all in the caves were refugees. Some were just traveling merchants stuck in a bind. Hány hullám van még? Mondjuk, amíg vannak gyógyítások rendszeresen, addig nem olyan nagy baj. Strange-looking shopkeep dusted off his clothes, oh. Tipped his hat. He invited them to stop by his shop later, promising something for all adventuring needs. Okay, random segítségek. Oh, időnként gyógyulhatunk támadásba. Az jól hangzik. No, hát szintet nem léptünk, de megvan ez is. Ja, hogy teleportáltunk a kijárathoz. És akkor nem kell rohangásznom. Lássuk. Egész jók vagyunk. Vagy nem. Ja, a golyóim azok, amik szétvernek itt mindent most. Nem volt tiszta. All eight eyes studied the one so willing to walk into their own tomb.
Akkor itt a boss fight. Kicsit sok HP-ja van, azt nem mondhatom. Á, ez esélytelen. Ebben nem látom itt, hol lent volna meg. Reálisan ez. Felét, ha elértem. Na mindegy. Egy valamit megnyitottunk legalább. A set of daggers made just for him. They would be his guide to finding himself, his focal point. The boy tested them. They felt good. Not too heavy, not too light. Like an extension of himself. Uncle Ben suggested a few practice swings outside. The daggers sliced the air. Guided with an easy grace. His nephew was clearly a natural with the blades and would be ready to join his father and sister in no time. Yeah, új karaktert kaptunk. But the boy's mother had words on that subject. Two of her children were already risking their lives, and she would not have her precious little boy out there as well. Regretfully, he took the daggers away. Who was he to argue with a mother when it involved her child? Handing over the daggers was like abandoning a part of himself. He was meant for them, meant to be out there fighting for what was right. He just needed to convince them. When light faded from the sky and most were fast asleep, Mary would write about her family, immortalizing them for future generations. Az is valami. Jaja. Sokkal pontosabbnak kell lenned. Ezt tökéletesen látod. Gyorsaság az jó. Így kezd drága lenni. Sebzés. Többre meg nincs. No, hát innen folytatjuk azt hiszem. Jó kör volt, de nem elég jó. Már ennyi.